Csőztök, én vagyok Rolcsi. Vesszük most a hazafelé utat. Itt van Forgács. Hello, hello, sziasztok! Szevasz! Itt van Csüllög. Na, most akkor húzunk haza. Húzzunk hát, sietni kéne. Most megyünk hazafele. De jó vagy ez utat. Menjél már he! Itt vagyunk most egy 4 ilyen izénél. Sikátornál. Amúgy Vésztő. Amúgy Vésztő. Magyarország, Békés megye, Vésztő. Itt egy seggfa. Kisváros. Tényleg? Jó, a seggfa hol van? Várjatok, itt van a seggfa. Kicsit havas. Nem látszik jól, de kicsit havas. Forgást letakarítottam most. De most Petike tolja az én keccajomat. Ez kivehető egy kicsit. Hát mindegy. Most itt vagyunk egy ilyen rózsaszín háznál, csak egy kicsit szaratelom, mert nem olyan fényesen vesz. Állíts be rajta a fényt. Hát tudom, csak nem lehet, mert tönkrement a vakuja. Ha, Ott egy valaki, ki az? Nézzétek meg! De... Hello, Kriszti! Hello! Most mindjárt odaérünk a vitaminsarokhoz, ahol mi mondjuk kisvárosiak. Ja. Vitaminsarok, hagyjad már magad. Hát én úgy mondom. Megjátszod itt magad úgy, hogy azt hiszed, úgy mondjuk. ez valami, tudom én is, úgy mondom, privát. Mit? Ki? A privát az csak a 4 privát van itt, nem privát. Tényleg vitaminpöcs. Ja. Jó van. Amúgy ott jön egy kocsi. Itt jön Csül, majd a fényben megmutatjuk, hogy kik ezek. Ezek csúnya gyerekek egy kicsit. Jaj. Jó, de fasz vagy. Jaj, menjél már! Ez felmegy YouTube-ra? Ez felmegy Facebookra is, meg YouTube-ra is. Facebookra ne. Felmegy Facebookra. Menjen. Felment. De akkor Megy csinálni kéne egy új oldalt Facebookon, egy csopit. Nem, egy oldalt csinálunk. Szoszi! Nincsen semmi hely. Hát már gyalogolunk. Na az Isten is úgy akarja. Ja, ki? Odysseus, vagy ki? Hogy hívják? Zeus vagy. Itt egy hó. Hagyd már el a sulit. Petit ledobtam. Jaj, Most már ledobtad, látszik gyerek. Csüllög gyerek is. Várjatok már, álljatok a fényre. Látok, nézzek. Ott van forrás. Ott meg Csüllög. Itt van a biciklim. Itt meg én. Ha-ha. Vigyázz már ide. Ezek nagyon nyomik. Csóri gyerekek se lejtek. Úgy, mint én. Na ki a főnök szerintetek? Ki a főnök? Állítsatok már magatokon. Én Ki? vagyok a másod, Peti a legbolondabb. Én vagyok doktor Köcsög. Azt hittem, eddig Mr. Trófiszó. Én meg doktorkötő. Jó van, állítod. Nézd ide. Én csak a helyet. Vedd fel a sapkádat, fiacskám. Vedd fel. Hogy menőbb úgy, de hát... Itt a kamerának felvetted. Hé, valahol bőg egy marha. Mű! Nagyon nyomik vagyunk. Várjatok már. Most már mindjárt elköszönünk Forgástól. Aztán majd folytatom a videót egy második részben. Lehet, hogy még lesz több rész is. Pénteki kettes Pénteken, hazajöttem. holnap. Holnap ketten jövök haza. Nálunk. A Forgáccsal jövök haza. Lehet, hogy a Csüllög nem lesz. Lehet, hogy Csüllög nem, de a Csüllög az jön hozzánk 4-re. Igen, 4-re, És a Csüllög Hiszóiknak átmegyünk. És nálunk akkor nálad, a Hiszóiknál majd lesz egy podcast videó. Igen, ott lesz egy Aki nem tudja mi lesz, akkor az egy olyan videó, amin elmondjuk az újdonságokat, és tehát így magunkat vesszük fel. Igen. Podcast videó. Mondjuk ez nem podcast. Majd fogunk csinálni Frapszel Minecraft videót, WoW Persze, videót, volt mindent. WoW-ot, mindent. Lehet, hogy lesz élő is, bár ezt még nem tudjuk. Lehet lesz élő WoW-ozás, de nem biztos. Majd csinálunk WoW élőt. Most mennie kell a Forgácsnak. Köszönjél a nézőknek. Na, cső Levi. Jó legyél. Jó legyél, fiam. Majd akkor találkozunk. Gyere fel Skype-ra. A Skype-ozást még beleveheted majd. Oké, és ezt majd felveszem a Ja, Skype-ot. Skype Akkor menjünk fel. De akkor ez megy fel YouTube-ra, meg Face-re is. Jó. Beleegyeztek? Tegyétek ide. Jó van, megy fel. Jó, csak. Csőztök. Jött Peti anyukád. Szia, anya. Mi van, Peti? Mi lenni? Mit csinál? Nem tudom. Hócsöcs. Azt fagyazd meg, az jó egy szívnek, Katikának.
Igaz, nem látszik semmi, mert nagyon sötét van, de az jó. Abban nem tudom, mi lesz. Erzsike néni, holnap Peti eljöhet ebéd után velünk? Mert csinálni szeretnénk ilyen átmenetelt egymáshoz. Ja. Jaj! Gyilkos! Akkor úgy lesz, hogy ebédtől megyünk. Jó, holnap. Vagyis Én is csinálom majd az ebédnőbe a leckét. Én is megkérdem majd anyut, de szerintem úgy is elenged anyu, mert hoztam neki egy irodalom 5-öst, meg most viszünk, szerintem Nekem lesz egy 5-ösöm. nekem meg egy csillagos, mert minden hibátlan lesz, mennyibe? De amúgy Márti néni az mindig ordibál velünk. Nem baj, attól meg jó tanár szerintem. Szerintem is jó tanár, hát most miért? Amúgy Márti néni azt mondta, hogy a 3-8. osztályán nem kiabál, mint velünk. Ja. Annyit nem kiabál. Jaj, várjál, ma mindjárt lesek. Amúgy nem látszódik semmi, mert korom, sötétség, minden. Ja. Majd csinálunk volt videókat is. Dwarfkari. Vagy egy izével, egy taurival. Csak én hogy fog? Majd gyalogolok én is hazafele. Bemegyek majd anyuhoz, akkor lestoppolom. Fú, de nehéz tolni ezt a biciklit telefonnal. Toljam én? Nem kell. Peti, tudod, kérdezem tőled. Neked mi nem jó Katikában? Mondod meg, kicsi? Amúgy igaz? Tényleg kicsi. Azok a szilviek meg mondják, rakunk majd a fejére gyurmát, az nagyobb lesz. Ja. Jaj, várjál már. Most hon tartunk? Itt olyan csöves ház. Ez nem csöves. Ja, tényleg ez a csöves ház? Ja. Reggel is videózunk, jó? Jó. Reggel találkozunk már valahol. Itt a háznál. A stopnál, nem? Vagy jó, de akkor erre jövünk. De akkor jöjjünk erre, azt ketten folytatjuk, megvárjuk itt Levit, jó? Aztán folytatjuk. Jaj, ez a csöves ház, ez amúgy nagyon kemény. Ja. Nincs is benne semmi. Ó, majd reggel milyen jó lesz vidizni. Nem? Aha. Legalább lesz fény. Nem látszódik. Bálbála. Ja, tudom. Most csak a lámpák látszódnak. Olyan, mintha este 9-kor jönnénk. Ja. Pedig nincs. Mennyi az idő? 5 óra. Ja. Jaj, ezek a rossz rudikáé. Ja. Gyere akkor. Kemény vagy, így jöttem. Fogd meg a telómat. Jobb, ha visszafordulsz Ja. már. Nem, nincsenek fogalmai. Nagyon. Csász. Cső. Nem ütném meg itt, tehát jó fogalmai. Ja. Én sem ajánlom, hogy engem megüssél. Jaj, én is annyira akartam volna, az elfekvőn lettél volna. Úgyhogy én a 15 kilómmal nem menőznék. A 15 kilómmal nem menőznék, hé. Tiszta kemény. Várjuk már meg anyukádat. Jó van már a 15 kilódon, nem menőzzé. Nincs kedvem oda menni, jó? Fáj a lábam. Jó van, majd megjátszhatjuk. Jöhet azok Márkó gyerek is. Egy centiméter, hé. Jó van. Jöhet az egész familiád is. Az sem érdekel, hát. De most... Vajon a mi famíliám? Vagy a mi familiánk is mehet. A mi familiánkat nem verikettek el. Soha. Soha. De fáj a lábam. Egy ilyen izé is kellett a videóban. Ja. Fú, ha ezt megnézik, Márkóék jöhetnek. Elvernek majd. Hát de hogy vernének el? Jaj, mit ordítozik már megint ez a bolond gyerek? Surikácsolongat. Rikácsol, ja. Anyukád jól megmondta neki. Erzsike néni, ez nagyon szép volt.
Ahogy elmagyarázta nekik, hogy mi a szitu. Igaz. Én nem menőznék az ő 15 kilójával. Ugye, Peti? Cső, Peti? Hát tudjuk. Na, csókolom. Cső, Petya. Jaj, most már csak egymagam folytatom ezt a rossz videót. Nem baj, majd otthon hiszik, a második rész is jó lesz. Most elrakom a zsebembe a telót, mert jön két valamilyen nagy kanibál gyerek. Na, csőztök, itt vagyok. De amúgy ez a videó az rohadt jó lesz. Mennyi is eddig? Újra kezdte? Jaj, fejem folyja. 11 perc. Tényleg ez már 11 perc. Jó, elnéztem, bocsánat. Most bejövök anyukámhoz, leszüneteltetem, eldugom addig. Már eldugom. Na, figyeljetek. Nem fogom úgy sem eldugni a telót, megmondom anyukámnak. De nem lesz semmi gáz. Na figyeljetek, itt lesz majd egy aranyos kiskutya. Azt Lénának hívják, de ez nagyon cuki. Szia! Szia Léna, hogy vagy? Jól vagy? Szia, de... Gyere! Jó, nem látszok. Na, mindjárt jövök.